Ezt a filmet miért készítetted? Minden ember környezete áldozata. És gyakorlatilag akkor te hol vagy, hogy ilyen gondolataid vannak? Az Irmákban. Az magyarul mit jelent? Irmák szociális speciális foglalkoztató otthon. És ott, én láttam egyébként a filmet, azért kérdezem, mert ott teljesen máshogy viselkedsz, mint ahogy most itt velem szembe vagy. Ez miért van? Ott hülyék az emberek. És? Minden ember környezete áldozata. És képtelen vagy így viselkedni, nem? Simán. És nem sokára költözök felbérletbe, holnap megyek az Olival állásinterjúba az Oktogonba, és akkor onnétól kezdve az életem a saját és az én döntésemen keresztül fog menni. Norbi, most mit csináltál? Most igen, most csigit kiosztottam, amit kellett csigi, így van ügyével, engedélye. És hány szállot adtál? Adtam most holnap reggelre 4-et, meg máma 2-t. Szeretném ezt a riportot a lakótársaimmal naponta a héten megcsinálni, ha lehet bárhol, a konyhába, a fürdőbe, a WC-be, a szobákba, a teraszon, a konyhába, a diófa alatt. Még azt is fölveszünk, hogy az irány pisil. Úgyhogy lehet erről szó. Köszönöm szépen! Majó Ivén vagyok, születtem 1977. első 24-én. Születtem csatorna és híd alatt. Hány órakor? Szülés közben kaptam egy agyvérzést, este 6-kor láttam meg a napvilágot. Sajnos az én gyermekkorom nem volt jó, sajnos. A szüleim bántalmaztak, édesanyám vert, ütött, vágott, akkor ez bosszúan nézte és elvetette mi hámankat az anyámtól. Így édesapámat egy pár év múlva elveszítettem. Akkor voltam 13 éves, akkor édesapámat elveszítettem agyvérzésben. Így bekerültem a Kovázi Gimibe, onnét átkerültünk mi hárman Budai úton nevelőszülőkhöz. Ott is nem volt jó a gyermekkorom, nem éreztem jól magam most sem sajnos. És miért? Így utána átkerültem Gyömrőbe, behelyeztek, ott egyszer megbuttam, átkerültem Csovárkába, és Csovárkán nekem maga volt a pokol, maga volt az életem. A miért? Pokol, hús nem éreztem. De bele kell mondanom, hogy miért, meg kell kérdeznem, hogy ez miért volt. Mert nem éreztem jól magam. Bántalmaztak? Igen, Csovárkán is ütöttek, vágtak. Igen. Kivették a fogaimat, egyszer törték a csuklómat, meg a kölyökömet, egy férfi nevelő. Igen. Ezért kibutták az állásából. Utána 1996-ban átkerültem Albertisába, akkor is maga volt nekem a pokol. És melyik utcába költöztél itt Albertisán? Köztársaság utca 111, fogyatékosok otthona. 115, igen. 115. Igen. A Rudnácki kastélyba? Igen. Igen. Ott múltak az évek. 1998-ban nagyon megszerettem a cicákat, nagyon bolonduló kétük, nagyon szeretem őket. 2019 szeptemberben veszítettem el a Bucot, a Nyakit és a Lízát. És annyit szeretnék kérdezni. Tibi, ez nekem nem lesz jó. Nyugodtan mondja tovább, és utána megkérdezem. De mondjad a macskákat, hogy a Bucot, meg a Nyakit, meg a Lízit. Mi lett velük? A Bucot, Nyakit és a Lízit elvették tőlünk. Tőlem és Galmács Ismártól, amikor a karanténban voltunk, valaki berekotnyilaskedett a telefonomba, Galmács Ismár kiírta azt, hogy mutassák a macskákat. Ezt elolvasta a Szeker Zsuzsa és elintézte a cicai sorsát. Miha a Zsuzsa megkérdeztem volna tőlem, fölhívott volna, személyesen fölhívott volna és megkérdeztem volna tőlem,
hogy tényleg minden igaz, ő is megmondta volna az igazat, hogy nem igaz, mert nem úrdosta őket senki. Amelyik karantén alatt voltunk, etette Olá Ignác, Csukori Mária, Varga Tibor. Senki más, meg én, amikor kijöttem szigizni, hoztak neki konzerveket, és úgy etette meg. Mi azért kerültünk be karanténba, mert a Nagy Állatvédő Szurkolás Egyesület, a Vicsi és a CISZ Alapítvány elnöke itt volt nálunk vendégségbe, kaptunk tőle 2 karton, egy karton macska konzervet és 2 nagy zsák macskatápot. És ezért 1 percre kiugrottunk a kapuhoz, és már aznap este bekerültünk a karanténba, és velem és a Garbácson úgy bántak, mint egy bűves művetlás emberrel. És én mit műveltem akkor? Varga Tibor, az neki állt este 10-kor bezsongani, ők a Garbácsot, meg Bajorvért őket tették. Másnap mindennek elhordta a Tóth János, meg a Mátét. A Bánszky Lászlónét. Bánszky Lászlónét. A Tóth János meg Tóth Gatya. Az. Ezért nem éreztem jól magam. Most teltek múltak az évek, javultam, nagyon bolond dolgok a cicáké. Ha látom, hogy valaki idegen lát cicáját, máncsa, bundossal üti, én azért nagyon be tudok pövögni, mert én egy nagy állat és egy nagy cica rajongó vagyok. Nekem is van 3 cicám, Ananász, Citmon, Bucó. A Bucot kidobták, ide jött enni, mert látta, hogy Ananász, Citmon mit kap enni, inni. Ide jött, első nap én meg a Galvács nagyon messzeltük a Bucot, azóta 2 hónap és 2 hete, hogy itt van nálunk, nagyon jól érzi magát itt, mindig nyávog. Hogy hívnak téged? Itt van Ananász, az én szeretetbe vágyó cicám, Citmonka kint van, elment szomszédolni, Ananász az mindig nyávog, ővé a nagy helység itt a lakótthonnál, ő itt a kis kiválynő, mert néha bácsa a Citmomot, néha a Bucot, nekik ad egy pofon, ha valami nem stimmel velük. Én ugyebár nagyon szeretem a cicákat. Ha én megnyerném az 5-ös lottót, én nyitnák egy nagy cicahalmot, ahol reggeltől estig jöhetnek látogatók, csinálnék kávézóhelységet, és ott is szabad területen sétálnának a cicák az emberek közt. Gondolom, aki nagy macska rajongó vagytok, biztos, hogy lesimogatná őket, nem bántanának. Ennyi. Van 2 testvérem, úgy hívják, hogy Csaliné Major Mária, Major is van. Velük tartom a kapcsolatot, de most meg el szeretnének engem helyezni az émáknak otthonából, de én nem szeretnék innét elmenni. Nagyon jól érzem magam, kijövök a 9 lakóotthonosan, nem szeretném elhagyni Galvács Ismánt, a nővérmet, az öcsémet, meg a szeretetbe vágyó cicámat. Úgyhogy kérem, aki szereti a cicákat, az végül tapsoljon meg. Nagyon szépen köszönöm ezt a riportot, nagyon szép volt. Ez majd megy ebbe ahova beküldjük a filmet, és meg fogjuk csinálni ezt filmét. Tűzbe, jó, ezt tűzbe, majd csütörtökön. Gyere, hülye, de szennel haza egy csütörtökön, 2 akkor tekelj haza, és ott hátul megcsináljuk a riportot, jó? Hogy kerültél ki az életbe? Gyakorlatilag megszülettél, valami történt, és azt jól emlékszek, valaki téged örökbe fogadott. Folyamatban van. Ez úgy történt, hogy 2016. január 18 órakor, vagy hajnal 5-kor kiírtam azt, hogy szeretnék egy olyan családot, aki engem szeretne az életem során, és magához fogadna, és ezt meglátta a dr. Petrovics Sándor, Alexander a Facebookomon, mert bele is megosztották, és akkor bejelölt, és elkezdtünk beszélgetni. Elmondtam azt, hogy ilyen vagyok, elmondtam azt, hogy
rossz a lába, megműtöttek, minden ilyesmi, és csípőficamon van, és akkor azért járok így össze-vissza, mint egy berúgott kutya. Fogadtak, járok hozzájuk, tavaly karácsony nagyon jól éreztem magamat. Ez gyakorlatilag úgy szokták mondani a magyar nyelvben, hogy ez mostoha-apa, akit te hogy hívsz? Édesapunak. És értem, az eredeti szüleidről van valami? Annyit tudok, hogy mersz mondani valamit? Annyit tudok, hogy apu azt belement a papírjaimba, mivel ki fog engem onnan venni, de most már nem kell, hazajárok meg minden, hogy alkoholista volt az édesanyám, de 2000, nem, a saját 12 éves koráig az én iskolámban, ahol Süketek iskolája volt, a Simon Antal iskola, oda járt, és kiriment az utcára, és csinált egy gyereket, az én vagyok, mint Varga Tibor. Igen. Megszülettem, 2 évesen, meg beegyintéret be a Göldi Topházba, és onnét Vácra, és ahol az anyám járt suliba, de az már Simon Antal általános iskola, és utána átkerültem ide Albertésára, most meg költözök 2 héten belül albérletbe. Drága apu, szeretnék kívánni neked boldog karácsonyt. Mikor megszülettem, karodban mosolyogva pihentem. Emlékszel, mikor járni tanultam, mikor kimondtam az első szavam. Emlékszel, mikor labdáztunk, bicikliztünk és fára másztunk. Mikor dolgos kezed bölcsen intett, ha a kislányod rossz útra tévedt. Édesapa, ez a dal most neked szól. Fogadj el, szerető fiattól. Köszönöm azt, hogy felneveltél. Vigyázol rám, oktát tettél. Köszönöm, édesapa, ez a dal most neked szól. Fogadd el, szerető fiattól. Köszönöm azt, hogy felneveltél. Vigyázol rám, oktát tettél. Köszönöm, édesapa, az a dal most neked szól. Fogadd el, szerető fiattól. Köszönöm azt, hogy felneveltél. Vigyázzál rám, oktát tettél. Szeretlek, apu, mindennél jobban, és boldog karácsonyt. Ön hány embert jutatott vissza a civil életbe? Egyet. Holnap már egyedül megy. És hogy tetszik az út? Tetszik? Nézzél vissza! Úgy de várom, odaérjünk! Na menjél. Nekünk van olyan intézményünk. Nem akarok onnét messze. Úgyhogy pénteken intézzük azt. Vagy a halálomat választom. Lemásolom, kijöhetsz ide a folyosóra, lemásolom, és akkor ezt átadom, jó? Semmi más nem választok. Vagy őt, vagy a halálomat. Ennyi. Meg vagyok én nyugodva, semmi bajom nincsen. De tudod, mi is csak azt csinálhatjuk, amit enged a vezető. Azt tudom. Úgyhogy kár a Szilvit bántom. Nem a Szilvit bántom, meg nem az Alice bántom. Az életemet bántom, mert az édesanyám nem volt, aki foglalkozzon velem. Azért vagyok ebbe az rendszerbe benne. Aki édesanyám csecsemőkorban csak úgy ott hagyott a kórházba, és majd elhozom azt a papírt az Alice-nak. Itt állnak kint, itt van a becsési járásvezető helyettes úr is. Nagyon szépen megkérlek meg kiabálni. Mi készül? Zsemle. Milyen zsemle? Vizes zsemle. Szép lett.
Úgy tudom, ez az első olyan születésnapod, amelyik a rabságból mentes, tehát nem intézetbe töltöd, hanem olyan környezetben, ahol jól érzed magadat. Veget, és nem tudom a szövegemet, remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. 726-os portál. Bővelix! Jó átfix! eszembe, hogy így a művészet lehet egy fegyver is. A első dolog, amivel szembe kell néznünk az, ez könyörtelenül hangzik, de jobb, ha szembenézünk vele, mintha hátulról csap majd le ránk. Ez úgy fest, hogy az a közösség, amely biológiailag, fizikai értelemben nem képes saját magát fenntartani, az nem is méltó arra, hogy létezzen. Az nem is méltó arra, hogy létezzen. Az nem is méltó arra, hogy létezzen. Erre a találkozóra mindenki készült. A sérült gyerekek, akik saját kézzel festett mécsesekkel szereztek meglepetést, épp úgy, mint a váci börtön kemény fiúi. Utóbbiak talán azért, mert úgy gondolták, hogy egyszer egy évben ők is megmutathatják, hogy mitől lehet szép, igazán szép a karácsony, még a börtönben is. Karácsonyi ünnepség a rácsok mögött. Persze már a főpróbán is Tibike a leglelkesebb, neki nincs szüksége a nevelőnői segítségre. Ő magabiztos. Erős csengős barikát, sejem, szörnyű barikát. Na mi lesz holnap a börtönben? Hát... Fogunk szerepelni. Igen. Hogy képzelitek el azokat a bácsikat? Jó, szegények. Szegények? Aha, hogy ott vannak. Hát igen, ott. Vagyis itt, Zárkában vannak. Utolsó karácsonyunk itt bent. Már akinek nekem még lesz egy. Hát, nekem már nem. Akiknek, mivel szüleik fogyatékosságuk miatt lemondtak róluk, szóval akiknek a nevelők teszik széppé a karácsonyt minden évben. A csonyi búgta is, amelyet ugye a rabok sütöttek. Jó bizony, és jó volt az ünnepség is, mert hogy valami olyat kaptak ezek a szellemi fogyatékos árva gyerekek, és olyat kaptak ezek az elítéltek is, amelyben már nagyon régóta nem volt részük.
Az előadás után még beszélgettem a rabokkal, hiszen láttam, sokan könnyes szemmel ülték végig a műsort. Azt mondták, és a kemény fiúknál ugye ritka az ilyen meghatott pillanat, hogy ennek egyetlen oka van. A gyerekeket nézve végig azt érezték, miközben ők egyszer leülik a büntetésüket és hazamehetnek, addig ezek a fiúk és lányok a sérülésük miatt, mintha örökre belennének zárva a saját börtönükbe, és az a kényszerű sorsuk, hogy intézetről intézetre járva éljék le a saját életüket.